Na, szóval... Futunk. Jó kezdődünk. Sigma. Na. Józsi, te... Oda mész a smugglerbe. Aki. Jó van. És én meg Zsobor lesz a rendőr. Benni! Te mennyi smugglerként? Kurva anyád. Fú, mare. Bazd meg ez a fogyatékos. Hogyha valamit nem értetek, nyomtok egy I betűt. Information. Így, mint Ilona. Kezdődik. Let's fucking go. Oh, Ó, bazd meg. amúgy Jó, van izé, nálunk... proximity chat van, szóval mi most őket nem halljuk. Igen, Fasz. igen. Nincs valami nagyobb erejű. Automatát használhatunk. Várjál, mert szívbajoskodni kell a szar fejhallgatómmal, na. Kell egy tézer. Szalad. Élek. Jó, vagy csak 20-szor kellett megkérdezni. Bocsánat, csak drónoztam. Ja, hogy te olyankor nem hallasz, jó van. Hallak, csak olyankor nem tudok válaszolni. Értem. Na menjünk ki gyorsan, mert ezek még lehet, hogy jönnek. Ott meg! Ja, nem. Ja, tényleg több ember van. Állj meg! A Bali föltűnően máshogy fut. De az is. Álljál meg! Zalán, hol vagy? Hallasz? Hát ahogy látom, a shotgun az tökéletesen működik. Gyerünk, mit azt a szart? Ott fut! Is now closed. As soon as you lose. Hol? Ez az. Jó, megvan. Let's go. Halt! Zalán, a másik. Jó vagy, mare. A másik hogy nézett ki? Ja, mondjuk most nem hallasz. Jó napot urak, a kurva anyátokat mindenkinek. Most éppen interkomon beszélek. Ez egy... Elnézést a félbeszakításért, köszönöm. Kérem szépen, a táskákat át fogjuk nézni, mert ott lehet kontraband. Szigma. És még egy szó, a kurva anyám. Hallod, Zalán, nekem ezek gyanúsnak, mondjuk összes gyanúsnak néz ki. Halt! Hát nem tudom, hogy a másik pali az hova tűnt. Halt! Mi van Oké, a voice commandeket lehet használni, hogy megállítsuk őket. Oké. Halt! Ja, hogyha azt mondod nekik, hogy volt, akkor megállnak. Ismét beláttam zárva a börtönbe. Elnézést kérek emberek és Jó, hölgyek, meg transzexuálisok. Boarding is now closed. You snooze, you lose. Szia, Zalán. Előbb látta, az gyanús nekem. Ja, hogy jó van, ilyenkor megállnak, fasza. Halt! Hát nem. Halt. Léci. Get down! Szerintem amúgy már a másik pali az már rég fönt van. A repülőn, just saying. Nem valószínű. Halt! Jó van. Halt! Jó, reagál rá. Az... Ja, a kutya az nálad van. Halt! Flights for 39B are now boarding. Állíts meg, állíts meg, állíts meg, állíts meg! Zalán, jó vagy, more! Ráordítok! De... Hát...
Voice command, halt! Ez valaki? A fénydetektornál is tudjuk nézni amúgy meg. Halt! Mindenki tiszta, mindenki tiszta. De jó, itt valakit nagyon rág a kutyád. Get down! Get down! Mi a fasz? Mi van? Proceed! Halt! Vagy slow down! Fú, mare. Szerintem amúgy a Pali a WC-be bebújt, vagy valami. Éppen terrorizmust akar ellenünk, nem a repülőn, ellenünk akar elkövetni. Search! Search! Oh, hold! Hold! Jó, hogy te összes megállt. Tudta, ott ne fussa! Álljál meg! Hold! Hold! Get on that plane! Nekem gyanús vagy, te rohadjál meg. Itt van egy! Faszt. Bocsánat. Ó, nem Let's tudom, hol go. van a Pali. Hold! Let's go! Halt! Várjál, már valakinél ott becsipogott. Hold! Összes megállt. Hold! Szerintem elbasztuk. Hold! Hold! Szerencsétek van. Hold! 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 Search? Vagy mi a faszom van kiírva? Nem, prost. Hold! 39B are now. Hold toljál a Get on that kurva! plane! Hold! Jó, szerencsét. Hold! Na, te most nincs. Hold! Mondom, hold! Akkor dögöljetek meg. Hold! Akkor basszátok meg, menjetek be mindegyszerre. 42-en. Hold! Ott történt valami. Hold! Hold! Látom az egyik mozgáson, hogy ő voltam. Szavaztok, picskám! Kapjál le! Ennyit értek. Easy! Easy, Pali. Józsi hol van? Meghalt, de már jobb, itt van. Jó van. Nagyon Hallod, easy hátra. mentem oda. Hallod, mentem oda, közben felrobbantottam a bombát a kezembe, azt felrepültem valami izének a tetejére. Mindegy, akkor... Majd hívásból ne felejts el kilépni majd. Tényleg gondolom. Ja. Fú, mara. Cső. Cső. Hallottam egy cigányozást a másik oldalról. Olyan ki volt ez. Hát, Na, nem is tudom. ne aggódj, majd ő lekeríti, ne aggódj. Mi a békepártján állunk. Ja, mi még a békepártfilm. Mi a faszom, mi válaszottál? A háború rossz. Hé, Benny, sok szerencsét, mert nem fogod túlélni. Ez visszalopta a táskát. Amíg bele tudok szállni a táskádba. Vedd csak föl a táskát. Föl. Azt a ez mi a faszom? Szálljál be, Pali, szálljál be. Ez nem lesz Tudom, egy mit kell picit... tenned. Ez nem lesz egy picit gyanús. Ne aggódj, csak menj oda, azt robbants föl. Jó van akkor?
Mi a békepártyán állunk. Így megyek oda. Majd ha megkérdezi, én békepárti vagyok. 9B are now boarding. Get on that plane. Ezt itt amúgy hogy menjek át? Átugorsz a kerítésen. Így? Vagy nem? Hát nem. Akkor hogy megyek át? Itt is át tudsz ugrani ilyen? Fönt? Mégse, bocsánat. Akkor itt átmész. Amúgy a Pali ott kempel. Csak rohanj oda, rohanj oda, rohanj oda. Én a békepártyán állok! Én békepárti vagyok! Allahu Akbar! Allahu Akbar!